Na, jó reggelt, Vietnám! Ez itt az Eletovik idő best, vagyis nektek szép napot, jó reggelt, kinek micsoda. Nézzük, mit tartalmaz számukra az Eletovik idő best. Renault Kangoo Lokál, na mi kezdjük itt, fent favorit, nem érdekel minket. John Deere, szerintem ezt már néztük. Dutch Farm Agro Star Edit, nézzük meg. Ez egy olyan jó kis takarodj meg, letrós mód. Start, generáliket törzs le nekünk, kösz. Rostálmaská 1002, ó, nézzük meg. Aha. Hát, hogy nincs mit. Nem felel a szállat. Nem baj. Next jár. Hammer, édes Istenem. Fenn IC-s a dolog, töltsük le, nézzük meg, ez is jó kis retro gép, számotokra. T680 néztük már, John Deere 6810 néztük már, Lizard Z Bolko Edit, ez krupli szedő akar lenni, de ez ilyen egysoros, én most ezt nem töltöm le, fölösleges Bumber Edit néztük, Zetort néztük, Trafik, jaj, ki lehet cserélni a trafikot ilyen régire, nagyon jó. Jó, gondolom, mennyire eheti a dolgokat. Ez a traktor pak még hozzá. Miket tartalmaz? John Deere-okat, jó, ezek ilyen feldíszített izék, ezt hagyjuk el, nem foglalkozunk. Autolódos villa, Marseille Ferguson, de ez is egy retro gép, csattintsuk lefelé, nézzük megfelé, meglátjuk, mit hoz a jövő. Helyzet, srácok, hogy vagytok? Kommentben írjatok valamit, legyetek jók, meg ilyenek, tudjátok. Obis, ez szántani lehet vele? Megnézzük. Vagy mi szél szolgált nekünk közitten, ilyen retrós valami kell, hogy ilyen, de mindig, hogy szántani kéne. Ez ilyen töltögető elkeszerűség akar lenni amúgy. Használtak ilyen fatarodok. Dutch van, Ursus, ez is már a jó Isten tudja hányszor megnéztük, de ez talán hát, ha jó lesz. Vagyis hát már nagyon-nagyon sok Ursus, inkább úgy mondom nektek, lehet, hogy pont ezt nem néztük meg, most megkukkantjuk. Dutch van, én annyira nem ugrálok érte, Ursus megint csak, nem, Zetor Proxima, ezeket már végigjártuk, Nova Disk, ez mi akar lenni? És gengel, hát ilyet nem nagyon használnak Magyarország. Kéz, IH, Magnum, EUS. Na, ez már úgy azért. Nézzük csak meg. Ilyen retro gépekre megyünk ráfelé. TikTok oldalamon lájkoljátok. Mentsétek le a videókat. Nagyon-nagyon szépen megköszönöm. Köszi, srácok. Annak nagyon örülnék. Stara. Nem érdekes. Pula. Valami pula van. Pula. Pula vagy pula. A pulla azt tudjátok rovarul mit jelent. Aki rovar, azt tudja úgy is. Cipő nem nyert. Kicsi? Nem lenne kicsi, csak akkora lábfeje van meg, hogy nem megy le. Jó, azt veszük neki. Én mondtam, hogy ez a megrendelés dolog nem fog meg. Szóval Az, hogy rendelt a gyereknek cuccot. Aztán, fú, ez az Ursus, hey, gyere le, jó Isten az égről, ezt nézzük meg maguk. Jó, ez valami 19 konvert, vagy 15, vagy 17, nem tudom, de valami veszélyes tudsz. Már nézzük is megfelé, és tart, download. Hagy szóljék. John Deere 7010, ez se érdekel minket. Tudottam, ott lehet térképet, ha jól emlékszem. Közben ott kimaradtunk az az, hogy beleszólt itt a dolgokba. MBT Truck Lexion, túl vagyunk rajta, túl vagyunk rajta, bizony, túl vagyunk. Agromet Z2, na nézzük meg ezt is. Ne felejtsük el, hogy le kell töltsem a Simple IC-t ahhoz, hogy ezeket majd szerintem tudjam használni, de gyorsan lekapkodjuk, meg a Simple IC-t is. Caterpillar, hát ez nem hiszem, hogy nagyon használjátok a magyar. Terex Tower Crane, jaj, Deutsch Schwab, az, na, ezt megnézzük viszont, ez nem néz ki rosszul. Ez is egy jó Farming 11-re emlékeztet, fű, de sokat játszottam a Farming 11-ben, még csalás nélkül.
Ja, ott nagyon nyomtam. Látólag én voltam nagyon akkor, még, vagy 10 évvel fiatalabb, mint most, vagy 12-vel. MTZ 186 darab edit belőle, V1.6, ebből is már jó Isten tudja, milyen csillagozást kapott, semmilyet. Hát megnézzük, most legyen benne egy-két MTZ is, de én ezektől az MTZ-ktől a jó Isten óva írtsen. Sajnos eléggé ratymatyok drágák, de hát ez van. Megyünk a 8-as oldalra, Renault Master nem, fent van, jó, ezt letöltöttük, ez mi? Small Pala Trailer, ez se lehet rossz. A képek alapján, ugye megnézzük, hogy mi történik itt Gyöngyösön, mi folyik itt Gyöngyösön. Azonnali hatállyal csapjuk, töltsük lefelé, megvagyunk, Ursus már megint. Valami jó kis mappocska akar lenni, nem néz ki rosszul, de most nem töltjük már, nem egyet letöltött. NKS Multi Crown Round Pack. Na, ez viszont ez a Crown bálázó, ez eléggé retrósabb úgy. Csókolom. Megyünk ráfelé. Csinálom már nektek itt a videókat is közben, mert mostanában élőadásozunk nagyon sokat, amikor idő engedi. Sőt, aki most néz, azt tudni fogja, hogy valószínű, hogy csütörtök, péntek, szombat, vasárnap elérhető leszek, sőt, még nagyon jó. Ez a Satex kultivátor, ez nagyon jó. Ezt érdemes letölteni, töltsétek le, ha javasolhatom. Azt mondja, hogy Pola, Map, Glader, nem, Zetor, nem, már milliómszor megnéztük. Caverland TLD 91, ez egy jó kombinátor, töltsétek le, próbáljátok ki. Dutch Farm Combine jó, Lamborghini Hurlimann nem foglalkozó, IMT nem. Mazuri Map, Jézus, ez is már eléggé befutó map volt annó. BMW E39 V1, Kalinovka Map, V3, ez viszont az a Kalinovka, ez egy tényleg egy jó map. Én gondolkozok rajta, nehogy átmenjünk ide nézőizni. Meglátjuk. Shader V1. Ezt nem töltjük le. Scania. Megnézhetjük. Ez szerintem hasonló Scania, mint az enyém. Ami van. Szerintem ez a 19-es, de meg fogom tudni mondani. Írtak is hozzá itt. Ahogy, bla. Jó, akkor ezt most nem nézzük meg. Krumpli szedővel nem foglalkozunk, nem. John Deere, már nagyon sokat megnéztük. Scania, Oaklift, ez meg egy vetőgép, ami amúgy nem rossz. Ezt is letöltjük, megnézzük. Én szoktam nézegetni az eles novinkit, csak igazából az is nem csináltam most róla videót, mert nem volt itt az elmúlt időben olyan, amiért én csináltam volna egy videót nektek. Én nem találtam olyat, ami Fiat Ducato, ami annyira nagyon meghatott volna. Grain Trailer, ez is nagyon jó, érdemes letölteni. Azért nem töltöm le, mert fölösleges. HV80-as, ez a pótkocsi, ez jó, viszont annyi probléma van vele, hogy el van írva a neve, és dobálja az errort. Grain Tober, ez meg ilyen bepakoló, bepakolja a gabonát neked a síktárolóba. Most nem fogom letölteni, az is egy jó cucc. Russian Grain Hover, ez meg Trover, ez meg csávázó akar lenni szerintem. Nem foglalkozunk vele, nem fogunk most csávázgatni, nincs annyi időm, sajnálom. Ha esetleg akarjátok, hogy megmutassam, akkor kommentben írjátok meg, és megyünk rá. Így egy jumsz, gyerekek, letöltjük. Egy jumsz, 6 KLT. Download link. Mondom, downloadte. Azért. John Deere S440. Hát ez meg milyen cuszli-muszli. Ilyen, hagyjuk inkább ezt szerintem. Ez valamit a picsárokták volna. Univerzális. Hát, három traktor configuration, manual box. Van ilyen szétesett, univerzál, meg összeszedett, meg összerakott, meg félig szétesett. Na hát, erre kíváncsi leszek.
Ezekkel szokott probléma lenni. Szokott probléma. TAF, ez is egy jó cucc. Mercedes, nem foglalkozunk vele. GCB, nem. John Deere, ott Milliomot megnéztük. Sulky, Bulell. Hát, mondjuk ezt letölthetjük. Ez is egy retrós kis műtrágyaszóró. Annyira itt az MTZ-re nem vagyok ráizgulva LS novinkiben, hogy nagyjából tudom, hogyha már látom a képen, hogy valószínű, hogy kitöltötte föl, szóval ez sőfe jó. Ha jó is, akkor is valami történt. Force, itt ugye ezt előszeretettel használjuk, gondolom az updated verzió rá van töltve. Dutch One DX, nem tudom, hogy nem érdekel minket. Kilovec K700, Zetor, ezből is már nagyon-nagyon sokat megnéztünk, most aki akarja, az letölti. Ez a Ferguson, ez egész jól néz ki, csapjuk lefelé, mindig megyünk a kicsit magyaros, retrós a feeling felé, amennyire tudunk. Stampo, Combine Class, Arion 6, 10, 6, 40, nem igazán. Unia, ismerjük, Horál. SPH3, Pavel CZ, ez viszont biztos, hogy nem lehet egy rossz cucc. Megnézzük. Az idő éppen 10-22, lassan készülődök a munkába menetelhez, de azért előtte még Cumberland DT a 40, ez egy tárcsa elég jó, John Deere nem. FMR ismerjük, Weatherstadt 800, 8 méteres, ezt ismerjük, Tiszabottyán elérhető rakásszar, de töltsétek le, próbáljátok ki FS 19-be. Hát itt ott a design molding, igen, fél munkája, vagy minek is nevezzük ezt, inkább tákonyás, taknyolásnak. Ugye a Dektőt, a Tomovinkovics pak, Lada, nézzük meg, milyen értékelést kapott, 5-öst. Nézzük meg ezt a ladát, hely. Ella, hely. Jó, ezt most mindenki ezt a letölt oldalt használja, de egyébként pacek. Ez kis pasz a kis utánfutó MTZ 8-szor egy turbo, nézzük ki a név nincs, color configuration fixed, ajajaj. Ez biztos, hogy ilyen Wolf modingos cuccok ezek szerintem. Ilyen összekorcsosított dolgok. KBM, ez egy nagyon jó kombinátor egyébként. Nekem multiba bug volt, ez egyszer biztos. De egyébként csinált olyat, hogy nem lehetett szétnyitni. Aki szokta nézni az előadásokat, az látta. Egyébként nem volna egy rossz. Lizard Bolt, 4 méteres, ez ugye függesztett. Nem ásó volna, hanem mi az már fogas. Ez sem rossz dolog. New Holland 830, ezt már néztük. Rudolf Pótkocsik nem érdekes. Kühne, nem. Kamion, betonszállító, nem. Semmi. Igen, hát ezért nem volt. De Rába Streiger, ez ugye a Mothubos, nem lényeges. Hormas. Ez egy kombinátor, ezt viszont megnézzük. Szedegettem én is. Egyébként a nézői pakot így azért innen-onnan felépítgettem. Volt problémánk, amire rájöttünk, hogy utólag mi volt. Megoldottuk. Hopp, azt már le is tiltotta. Na nem baj. Megnézzük. Lehet, hogy bagos, szar. De egyébként egészen összeáll. Gondolkodtam dedikált szerver bérlésen, és amikor játszanánk, akkor nem volna jelszó. Amikor meg nem játszunk, akkor meg jelszavaznám a dedikált szervert a srácoknak. New Holland, Fiat Garibálázó pak, ez is jó. Nem töltöm le, mert már láthatnátok nálam. Úgyhogy, ja. Semmilyen extrém dolog. Na ezért nem volt LS Novinki the best, mert tulajdonképpen, hogy a Horál MV pak, ezt is ismeritek. Tulajdonképpen semmi olyan újdonság, meg olyan jó dolgot nem láttam, ami most annyira engem lázba hozott volna,
hogy csináljak videót nektek. Nézegettem én itten, de nem nagyon érdekelt. Download link. Download, download, download. Tokot nézzétek, srácok, várjátok mindig az új videókat. Most egy olyan sorozatba kezdünk, ahol szántás, mindig szántani fogok, és mindig másik traktorral, és kiválaszthatjátok, hogy melyik kell, aki szeretné, akit érdekel. Gondolkoztam, hogy mik legyenek, de most erre jutottam, ugye itt a Wishmap, magyar map elérhető, Novinki, megtaláljátok. A Bruzda is nagyon jó map, csak egy kicsit kellene rajta fixálni. Bár mondjuk most én rájöttünk egy dologra, amivel lehet, hogy lehetett, ki kell próbálni, hogy működik-e. És akkor a 40. oldal, Ursus pak, nem. Tehát ez így ennyi. Akkor ehhez még hozzájövünk nekünk egy olyannal, hogy Simp le IC, FS22, ide rámentek, ezt is kérdeztétek, hogy honnan lehet leszedni, hát innen. Én ezt szoktam levenni, 128 kilobajtos, és ennyi. Szóval, hát most így ez ennyi lesz szeres nominki, amik így, én így szoktam válogatni, ami meg tetszik, arra rámegyek. Én pont itt a Satex is. Most miért pont azt az egyet jelöltet? Á, ne! Jó van. Ez szülye. Na, belementettem valamibe. Nem baj, úgyis törölni szoktam ezeket. Így, né, már megyünk is, kattintjuk a játékot felfele. Azonnali hatája gyorsan, kifejezetten gyorsan. Kommentben írjátok meg, hogy tetszik-e nektek, srácok, ez a dolog. Vagy mi lesz velünk? Bejöttem. Hopcika, jopcika. Úgy néz ki, hogy hosszú hétvége elé nézek, ami nem biztos, de elméletileg megkapjuk a pénteket is, ha már a csütörtöket kiadják, mert ugyanis itt később van anyák napja, interaktív kontrollra szükségünk van, gyorsan bedobjuk, amiket szoktunk nagyjából használni, közben láthatjátok is, hogy ne legyen az, hogy nem tudjátok, hogy miket használunk. Ez amúgy szerintem ez volt a probléma nálam, hogy benn volt kamera system, és ezért szarakodott nekem a kamerám a traktorokban, de ezt sem néztem még meg. Gyorsan itt lefogjuk. Shop extra-ra nincs szükségünk, ugye ez a motorindítás a shopban. Ezekkel tudjátok a Real Dirt Particle Horror, mondjuk a Particle annyira nem muszáj, mert ez miatt csúsztak a pótkocsik. Itt a Reavel, ez ugye, hogy megsüllyed a traktor, ez a Ziplevez megint csak nem kell, mert csúsztak miatt a dolgok. Ezek ilyen apróságok, amiket szoktam én használni. A Vehicle Control adod, ugye ezzel adom hozzá a GPS-t, mindent, rohadt egyszerű. Egyébként itt a leírása is, tehát Settings, Ctrl-C, ugye, Snap Pager, Restart, meg minden itt le van írva, tehát hogy ha lefordítjátok, kurvára egyszerű. Úgy, mert sokan még mindig nem tudjátok, hogy hogyan működik ez a dolog, nem egy nagy kaland, tök egyszerű amúgy. Store Deliver, ugye erre van még szükségük, és igazából szerintem egy elég is, Simple IC és minden más bent van. Karrier, nézzük ide egy üres helyre egyet, új gazda, és elméletileg nekünk itt bent is van egy map is. Interaktív kontroll, összes kijelölni is, törlés, beaktiválás, vegyük gráf elé, és megnézzük ezt a Krajenskie Pola oldalmap. Hát biztos, hogy egy egyszerű kis map, az esőben mindjárt megint szakad. Tegnap is egész nap öblött itt az eső nálunk. Ma már megint úgy el van borulva, hogy megint egy óra múlva öbleni fog. Utálom. Múlt héten rövid gatyába lehetett pedni, most meg semmibe. Jöjjöjjöjj. Van baj. Ja, hát addig a log nem nézett ki annyira brutálisan.
Megnézzük mindjárt, hogy mi a szituáció. Szokott kis karakter. Ó, de sötét. Mi a fasz? Az a Spreeder. Fader. Fader. Jövünk egy F10-et. Adunk magunknak egy gyors szaladást, azt megszaladjuk a mappot egy kicsit. 4-szeres, 5-szeres, 7-szeres. Igen, lerakjuk. Kicsit sötét a map. FPS, hogy áll? FPS status. Ha. Működnek is a dolgok? Működnek vissza. Az a kis modell, hé. Jó, jó, szépek a modelle. Szépek, kicsit sötét itt a dolog. Kicsit ez a spader, ez lesötétít. Már tudjátok, hogy miért? Alt F3. Ja, nem, ez alapból sötét, szűrők nélkül is. Úgyhogy ezért kicsit sötétebb. Le van árnyékolva a map. Ez amúgy nem, nekem tetszik, csak nem minden esetben néz ki jól. Gyalogos forgalom, hát az FPS az még mondhatni, hogy egészen tűrhető. Szép kis házak, virágosak, kockaföldek, ugye? Így van. Több faluból is áll itt a dolog. Nézzük csak át ide-ide a másik oldalra. Telepek, hát igen, ez a nagyon-nagyon árnyékolás, ez nem jön be nekem amúgy annyira. Nem rossz, meg jól néz ki, de... Zene szól a kocsiba, ez már nagyon megszokott dolog. Kockaföldes témáról van szó, egy eléggé kidolgozott nagy mapról egyébként. És aranyos kis szexi földes utak, kis fákkal megspécézve a dolog, spékelve. És falu részlet, beköltözhető házakkal, aha. Csak hát ez a lesötétés, ez nekem nem. Ez nagyon-nagyon sötétre húzta a kis bánatképű. Egyébként meg, tehát hogy hangulatra, meg viszont tetszik nekem, hangulatos kis fás erdős kis cucc, ezt tankstelle. Tankstell, lehet vásárni, lehet tankolni. Hát ezt nagyon meghúzta feketére az a baj. ABC, CBA. Hát de viszont... Azért az új szálltás textúra, nekem a 3D-be van kapcsolva, azt így olyan, mint a fellebbe húzgáló. A dolog. Spoci pálya. Hát, úgy tök jó. Tök jó, tök jó, csak kurva sötét. Ez nem fasz a benne, hogy ennyire lesötétítette. Mondjuk a mezőgéppapot én is sötétebbre húztam egy kicsit, de... Viszont nézzétek meg, ezek már az új textúrás cuccok. Baszott jó. Lopási... mérvadó. Nagyon jó. Ez a köves út is egészen jól néz ki, ez a töredezett kis köves út. Na, nem rossz. Na de viszont itt lesz a shopunk most, itt a legelőn. Kezdjük is meg. Ajjajjaj. Na várjatok. Letöltések. Magnum. Nézzük, mit kapunk. Hát, egy warningot kapunk, ami annyira nem is lényeges. MX-180, MX-240, 270. 285-ös, kerékmárkák, Teleburg, Mitas, Michelin, Nokian, Continental, ez a Continental gumikkal veszettül néz ki, Feathers, ugye lehet rá rakni, szerintem nem kell, Bacon, alapszín, és egyéb dolgok, béreljük ki. Hát jól láttam, volt valami error, na mindegy, nem tudom visszapörgetni. Itt van ez a jó kis vetőgép. Hát ő benne sajnos van error. Amúgy meg nem volna egy csúnya vetőgép. Wederstein. Nada. Ez nem tudom mi a jó. Jaj, ez a izé, hogy rakja le bele vagy ne. Mérlek. Hát igen, transform. Zero half only enough for right body. Jó, hát ez sajnos beteg. Nagyon beteg.
Dashwarm. Agrostar. Nagy gumikkal van a gyerek, nagy gumikkal. Mit az? Kerékbeállítás. Aha. Mi vadállat, hely. És nem beteg a dolog. Air kondi, lehet rá rakni, színeket változtatni. Nagyon zöld, tök jó, bérlek. Ez még azt mondom, hogy tök jó. Dutch Farm, ez a kis testvére, M600, de Farming 11-re emlékezte. Kerékpárka, Teleburg, Vide, vékony kerék, ez a... Nézzük már majd meg ezt, ez úgy érdekel. Frontlight, be lehet rakni fullosra, le lehet tolni, 200 kilós súly, aha. PTO, ez így mondjuk itt PTO-sal jó, homlokrakodó, alapszint lehet változtatni, vagy ebből feketét csinálni, zöldeket, ez nem rossz. Na, menjünk, nézzük is meg. Ejjjjj, ez a vetőgép az ottan csúnyájú rossz helyen van. Aha. Én azt mondom, hogy gyerekek. Én azt mondom, hogy... Hangja kívülről nem, nincs, az el van kurálva. Váltani nem akar. Az egyesből nem vált el. De maga a gép az... Nem volna rossz, hangja nincs kívülről. Modell az... Hát ez... De szerintem a 11-es modell. Hát jó van, az visszaódálva. Itt ajtókat nyithatjuk. Emelni lehet, más nem tud. Hát... Olyan, amilyen. Adok már magamra hangot, jaj, ezt meg feltoltam. Nézzük meg így. Amúgy, ez sem egy eldobandó. Ja, de van ennek hangja, csak én voltam lehalkítva. Nem vált el egyesből. Váltóval van problémája, mégis használható. Tök sok minden IC-s benne. Itt a vetőgépünk össze van bagolva. Bele lehet szállni a vetőgépbe. Huha! Huha! Kihúzzuk már innen, megnézzük, hogy... Na, mi nem volna egy rossz cucc ez. Nyomjunk egy X-et. Ha? Nem néz neki rosszul ez a vetőgép egyébként. Csak hogy azt nem akarja felcsukni, vagy valamit nem lehet vele csinálni. F1, nézzük, munkára fel, vetőgép, először vetőgép becsukása.
Ponyva levétele N, barázda jelző Y, hát az ugye megy. X-el. Nem, azt nem fogja felcsukni. Amúgy meg nem volna egy rossz vetőgép, V-vel leengedjük. Nem is akarok gyümölcsöt ültetni. Kis kerék is forog rajta, hát igen, azt mondjuk ezt az összecsukás, igen. Amúgy megmennek a csorosznyák, minden. Teljesen jó. Chase az nyitható. Belülről. Amúgy ez nem rossz gép. Egyáltalán nem rossz gép. Egy kis, ez szerintem amúgy megéri letölteni. Ezt megéri. Meg bizony. Átköltözünk ide a shoppa. Na, hol jártunk itt a Dashbarnál? Jöhet a következő, a Fend, az IC és 411 Vario, gumiválasztékok, Front Fred, le lehet venni az első tervezés, ajj a villogók, ajj, PTO csatlakozás, homlokrakodó, színeket lehet változtatni, béreljük. Nem lesz rossz. A Krone bálázó, ez egy régi round pack, multi, ez egy régi, amúgy szebb, mint egy Heston. Szerintem én ajánlom, nézd meg, ezzel a gumival, ott 50 lóerő, mit kérünk ettől többet, tök szép a felszedő része, mondhatni, hogy nem olyan csúnyán néz ki, mint a Hestonnál. Megnézzük a gyereköt. KSP. Hát igen, itten vannak a KSP-s dolgok. Jó, mik erősített kapák, mennyi már. Az igen, a lever, aha, dupla alapszín, hát a színeket azt azért úgy azért na. A jó szar, megjelenés színe sárga, munkahengerek, a felni színe meg píros. Ezt a gumit, ezt azért amúgy, ezt lehetne rá kicsit izmosabb gumit rakni, és szerintem tök jól nézne ki. Marcel Ferguson, ez is nagyon jól nézett ki a képeken. BKT Teleburg, BKT nagy gumikkal, feathers, normál, lehet változtatni, le lehet venni, bacon ugye. Aha, újabb és régebbi, aha, ez jó. Liked bar, azt a mindenit. Mi van ott fönt? Antenna. Left, right, kettőt is, Real GPS, Windows-ot lehet, dashboardot lehet, csatolók előre, mit akarsz? Mi kell nektek ettől több? Kérem, mi kell ettől több? Alapszín, minden, hát milyen csőre, mi van itt fönn? Melyik terepjáróról vette ez le? Hát mi ez itt? Te! A rendszámot felrakja oda, teljesen megfelelő. Béreltem, jó. Hát kik ezek te? Ugye Ferguson. Ezek amúgy nem rossz gépek. Gumikkal, alapértelmezett, szélesített súlyok, dupla gumival. Nem is néz ki rosszul. Villogó rája, mondta homok rája. Csatolók, azt mondja, hogy első súly. Persze, hogy kell a homlokrakodó és bérlő. Nagyon veszettek. MTZ 10-25.3 rot. Ujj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 
súly, hát ezzel egy undormány, hogy a jóisten állta volna meg a kezedet, hogy ezt tudtad kilopni, nem tudtál egy normálisabbat helyett, ami hozzáillik. 160 kiló hátra lehet súlyt rakni, ezek a gumik, ezek is, te jó Isten, mennyire próbálják utánozni az ember, de nem megy, mert még ez is hülyék vagytok. Na mindegy. De ezek onnan kilopta, geci, a Fergusonból, de... De... Vagy ez valami plusz? Lightbar? Ne, nem hiszem. Ijjaj, Real Jeep, ez mind a full Fergusonból van. Jézus úristen. Alapszint, még szint is lehet változtatni. Hát ezek a gumik, te öcskös felvi színe. Az anyám hét szentség. Az anyám hét szentség. Hát igen. Hát mindegy.
Az a Sarexes MTZ, hát akkor már nincs is itt miről beszélni. Ismerjük. Ez amúgy egy jó kis MTZ. Ez szerintem ne rakjuk, de nem foglalkozunk vele. Na nézzük a kis fendet. Ez ugye IC-s, ugye azt beszéltük, hogy IC-s. Nem, interaktívos. Interaktívos, nem IC-s. Hát mit te gondolsz, hogy te vagy, hogy IC-t rak bele? Ó, volt egy laggom hely. Hát persze, az úgy szokás szerint. Adja a logot. Na, viszont ez a klóne bálázó. Ezzel a kis fendel. Ugyan is viselhető, szépen pörög. Ezzel meg vagyok elégedve. Bála számláló visszaállítása, kis terület, automatikus szólás bekapcsolása, tempomat. Rossz tud. Na, hogy mentést csinálunk, dig félre nyomtam. Gyere le, jó Isten, az égből, he. Ott valami már jó meg. Ezzel a kis fendel, ez a kis króna bálázó, szerintem ez amúgy szebb ez a króna bálázó, és ez se egy mai darab, mint egy Heston, persze ki mit szeret, meg mennyire, hogy van a retroval, de én jobban csípem ezt, mint egy Heston, jobban néz ki, jó van, ez se egy. Über áll ez, de amúgy nem rossz, és egyébként nem olyan nagyon beteg a dolog, érdemes vele foglalkozni. Hát nézzük meg ezt a világító, szépséges, interaktív van benne, Ferguson. Világítás? Azt a hétszentségit! Azt a neon! Ojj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 
Kicsit teljesen meg. Hát ez még jó, az a Ferguson. Kérem szépen. Ez jó, az a Ferguson. Ez a kapás, cucli, bucli, ez akkor mi a helyzet itt ezzel? Szépen nyitja le. Leengedve, forognak a kerekek, fölhúzza a közepét, nincs hozzáférésed a földhöz, nem baj. Mozognak a kapák, nézzük csak ezt a tittem meg. Hej. Gyorsan itten ezt a földet, farlandot megvesszük, így. Menjünk csak ide befelé. Életileg megvásárolhatunk. Nézzük, bele vannak a kapák a fő bele. És még mozognak a kapatagok. Ez ezzel a Ferguson-nal gyönyörű szépen eldolgozik. Nincs rossz hangja. Nincs rossz hangja, gyerekek. Kis retro Ferguson. Teljesen konkrét. Konkrét beltér. Hát ott egy kicsit van baj, de ezzel a kis kombinátorral mozognak a tagok. Hát mondjuk ez nem is olyan nagyon szeresse a játék, mert az FPS meg is ette, de hát jó van. Amúgy meg tök facek. Ez a kis Ferguson. Én azt mondom, hogy jó. Ugye ezzel a papás tagokkal, hogy így mozognak, szépen, szép neki a munkálási felület. Mármint úgy értem, hogy szépen dobálja itt a dolgokat, köveket, ilyesmi. Na Ferguson meg. Nekem idáig ez nagyon bejön. Így együtt ez a két dolog. Adom. Szerintem kurva jó. Nyitható ajtókkal. Ez jó. Na jöhet a kicsi tesó. Itt mit tudunk? Itt is kapunk interaktívot. Ez mi? Tető. Itten világít, jaj ez a...
Index. Ez működik jól. Úgy ez egy alaphang játékban, de ez sem rossz kis Ferguson amúgy. Ezek a Marcel Fergusonokra érdemes ránézni, amúgy mindig már elég jók szoktak lenni. Hát, nézzük először a Shot-Texas MTZ-t. Hát ugye ő a régi modell. Rajta üdítható. Semmi újdonság. Ez sem egy rossz MTZ, ezt amúgy érdemes letölteni. Na nézzük ezt a csoda járgányt ezzel a... Hát ez az eredeti, csak egy kicsit bele nyúkáltak itt valaki. Csinálta a dolgokat. Igen, igen, igen. Van benne problém. De van rajta nagyvilágítás. Köszönöm, ez még most az eredeti hangjával is van. Mindegy, hát van rajta világítás, a ledek már, a ledeket már nem sikerült beüzemelni, rakott rá ilyen gumikat is, valamelyik textúrát lelopta, valamelyik traktorról, a Refew Titan. Hát ugye ez a megosztott verzió, ami olyan nagyon alap még, tehát a blog benne, meg minden, tehát hogy ez oké, külarakra még azt mondom, hogy oké, de ez a motor, meg ez a... Az egész dolog itt, ez... Vagy nem mondjam, hogy kik szoktak ilyen munkát csinálni, tudjátok ki nagyon jól. Ez szerintem hozzájuk van köze. MTZ 80 Turbo, 82 Turbo, igen, ja igen, ez a lekoppintott, amit még nálunk láttak, hogy mik vannak a mi gépeinken. Exot House kapott itten standard. Csőkipufogó, illetve egy pipét, szint lehet változtatni, megnézzük. Ez a 82-es, ez a szét van ám aztán, tuningolva. Igen, a súly, vonó, kerékbeállítás, na, azt, ami kerék van itt előhely. Kapottas, kapott, ezt Robán csinálta, bazd meg, kapotta. Na hát, régi új motoráztető, kipufogó. Íj, mi ez te? Áj, de kemény. Igen, sárvédő, műanyagos sárvédő, nagyon jó. LED is lehet rá rakni, meg le is lehet venni. LED, mit tudom én mi ez, jaj, azt le lehet venni. Csatolók, alap monoblokkos. Kőj, te gyere ide, te gyere. Áha, kabin legyen. Peros, remorka, vagy mi a tököm volt a neve ott, ez mi, legyen fekete. Kapotta az a motoráztető, peros, felni színe, sárga, jó, mi színű te. Ebből csinálunk egy cirkuszi bajba te. Ez amúgy nem rossz. Úgy tök sok mindent lehet rajta csinálni. Hozzá a Black Bull, ugye az Urvárizor is Black Bull kilokva, picsába, az anyátok hétszentség. Hát ezek, ezt töltögetőekének kellene lenni amúgy. Szerintem ez az. Fekete. Szürke. Jó, barna. Semmi megveszik. Ugye a Bala Trailer, Lizard, alapértelmezett. Lehet ám aztán alárakni. Gumit. Lehet ilyet, flór, milyen vas vagy fa legyen, színekkel nem foglalkozunk. Ugye itt a Shot-Ex, ezt mondtam, hogy ez egy tök jó cucc. Na, nem megvenni akarom bérelni. Ezt szerintem érdemes letölteni, érdemes használjátok, az egy jó dolog. Aha, itt a Scania. Ez ugyanaz a Scania, ami nekem van meg, ez 19-ből van áthozva. Így biza, már a képről megismertem. Valakinek tetszett és áthozta biztos. Igen, alapszín. Ja. Piros, body color az meg legyen. Van ebben a csillogós fekete. Jó, béreljük ki.
Vanrab, Scania, Transport Group, helyért. Vannak itten dolgok, vannak itten dolgok. Na nézzük ezt a... Ó, Isten. Lehet. Ez is egy MTZ, ami itt most lehet vele menni meg. Na. Ez mi? Hát van valamit egy kis anomália itt a játékban, de nem vész ez a dolog. Fogás az van, az első gumi, ami tetszik. Amúgy nem rossz a cucc. Tehát, hogy játszható. Játszható, nem mondom, hogy királyság van, de, de játszható. Ez hogy milyen anomáliák vannak. Így van, ez az a Scania, ami nekem volt meg. Kapott egy kis pluszt, azt ennyi. Semmi extrém dolog, ugye mi van itt ez a Bala trailer, hát jó, jó, a Shuttex ez felesleges kipróbál, ezt a töltögetőt, ezt viszont megnézzük. Töltögető vagy eke, vagy mi mit fog ez szolgálni, mindjárt megyünk elünk vele egyet. Itt a magoltatja valami egy kicsit itt a... Azok az ajtókkal mi van? Azok önmaguktól keltek életre, vagy mi van? Úgy. Láttátok ki is azt, amit én? Hát ez ilyen, szerintem ez töltögető lesz, ez kukorica a sor közművelése lesz. Én azt gondolom, hogy ez arra jó. Ez arra jó szerintem. Hát a satek, a izét azt nem próbáljuk ki, mert felesleges. Azokat már tudjuk, szúr ki burel. Na, ez viszont 2500 liter. Nem néz ki rosszul. Hibás? Ja. Hibás sajnos. Sajnos hibás. Pedig nem nézett ki rosszul. Áthozata. Itt vagyunk! Itt vagyunk! Ó, Jumza! Lehet, hogy ettől vannak ilyen. Hát az a súly ott elől. Dupla kerék. Te drága jóisten, mi ez? Te jóisten, mi ez a traktor? Ez egy ocsmányság amúgy. Tehát, hogy ez mindennek a megrontója néha. Jó, jó, lehet ebből is szép traktor csinálni, de veszélyes. Az lesz egyes. Hát... Megeszik ebbe a libafoly zöldbe. Tolólap is van hozzá, mert ezt inkább nem próbáljuk ki a biztonság kedvéért. Nem látom én ezt egészségesnek. Na itt van ez az univerzál. Mi? Jó. Itt is van baj. Van baj. Kap ilyen súlyokat. Igen. Á, van baj vele. Van itt egy ilyen fülke nélküli változat. Megnézzük azt is. Hú, van baj. Meg van egy ilyen erdészeti. Azt a hét szentséges úristálókáját. Hát, jó. Oké. Okay. Ursus! Itt az ó... Wow! Mert honnan hozták ezt át? Te jó Isten! Nem mai darab, amúgy én szeretem az ilyeneket. Esküszöm amúgy.
Én kurvára szeretem az ilyeneket. Ezek még olyan a jó módok voltak. Sajnálom, hogy meg van halva a mód, meg szar. Na! Jó! Hát ez meg ez, ezt hagyjuk, ezt már annyiszor feltöltötték, hogy hagyjuk. Ez meg a lada. Ez egy jó mód volt, ez ugye megvan nekem is már nagyon régóta, szerintem ez ugyanaz, feketében, éjjel, megjelenítsz ide, páros belülről, felvisz, ide fekete legyen, vadállat legyen. Na, hát, ja, na kezdjük ezzel a... Mi van ebbe, tücsök? A nyomozba beleköltözött egy tücsök. De a hátsó sárvédőve itten ráköltözött, vagy beleköltözött, vagy én nem tudom mi történt. Hát ez egy... Van. Van a játékban ez is. De azért motoráztató kinyit. Levehető, bocsánat, levehető. Na. Itten van intercoolerek, meg turbó, meg tehát itt minden játszik, gyerekek. De nagyon vigyázni, igen, nagyon veszélyes. UTB. UTB. Univerzál. Hát jó van. Szúr ki. Ez amúgy nem lenne egy rossz dolog. De még jó is néz ki. Meg kellett elrontani, nem sikerült neki megcsinálnia. Ugye itt hiányoznak a lámpák, meg ez egy ilyen áthozatal valahonnan. Jó, aj, nézd meg -e. Nézd meg! Nincs hangja. Nincs hangja, de nézd! Nem szép! Hát amúgy az... Amúgy teljesen el tudom viselni egy ilyen retro farmba, az öreget előkapjuk a farakás mögül, ezt megyünk vele, ezt megcsináltatom. Hát ezt meg kell csinálni, gyerekek. Ez ugyanúgy jár, mint a Forestier-es izém. Ez kell nekem, ezt meg kell csinálni, gyerekek, ezt meg kell csinálni. Ez a traktor, ez nekem kell. Hát nem brutális. Ennek kell adni egy hangot, kiadnia, kiavítani. Na nem baj, meg lehet se. Ez ugyanúgy, mint a másik Zeto, ezt megcsinált. Ez, gyerekek, hát ez nekem, ez vezérgép lesz. Ez vezérgép. Na, adsz gázt magadnak, vagy? Hangja nincs, de ebből vezérgép lesz, gyerekek. Villogó. Na, hát ez Kájne. Világítás, Kájne. Hát ez... Ki kell javítani, ez egy vezérgép, gyerekek. Most gondoljátok már, kis retro farm, előkapod a izéből. Nem is érdekel, hogy nincs rajta világítás. Hát ezt meg kell csinálni. Ez. Amúgy ezek a gumik kurva jók. Hát nem annyira, de... De úgy azért elmegy. Közelebbről csúnya. A blokk is még elviselhető állapotban van. Ez javítás, ez biztos. Ez nekem kell. Na, a lada. Teljesen jó. Százdegyvenre van lőve az órája. Kombinak. Menne szárcsokerekes kellene tudjunk driftelni, de... nem. Emlékszek, a szomszédomnak volt, mindig két zsák kukorica benne volt a hátuljában egy mázsa, hogy ne akadjon el. Na, hát amúgy egy jó mód. Nincs semmi baj, nyitható ajtók. Teljesen korrekt. Na, hát gyerekek! Az RS-Tobinki the best, de ezzel véget ért. Néztek ezt a kis mappot, nem rossz, csak le van sötétítve nagyon, ez nem tetszik. Na, tehát összességében szokás szerint elmondom, hogy mi tetszik. Ez a gépkapcsolat így, ahogy van, ez a Marseille Ferguson, ez a kombinátorral, vagy nem is tudom mi ez, lazító, vagy nem tudom ezt, hogy mi.
meg nem mondom nektek. Hülye paraszt vagyok. Na, szóval elsősorban ez the best. A Chasers, ez is elmegy. Kismergusztan, ez Natur. A Dutch Farmból, ez egyébként nem volna egy rossz kis 11-es, régmúltbeli kis traktor, aki nagyon-nagyon vissza akar térni és retrozni, annak tudom javasolni. Hát az MTZ, ez már nagyon editált, dob ki, hogyha csak ki hagy hűljön. Az MTZ sem annyira rossz. Azt mondom, hogy használható, konfigurálható, nem rossz, egyébként használható. Universalról nem beszélünk, Shanex-et, MTZ-t ismeritek. Mi van még? Jums, egy hulladék. Hát ezt inkább ezt a Universal, ez az Universal, ez... Kormány se jön előre. Használható, de Petki ad hűljön. Bálakocsi, ez nem rosszul néz ki. Ugye ez a kombinátor, ez viszont kurva jó. Hát és itt az én kis best gépem. Ez viszont nekem nagyon tetszik, igaz, beteg, nagyon beteg, de viszont majd ezt meg kell javítani. Ezt meg fogom javítani, és ezt egyébként fogom használni. Ez itt tök jó kis ilyen, tényleg lerugott Ursus, kiveszed a garázs aljáról, és mész vele. Ez tök jó. Ez nekem tetszik, én szeretem az ilyeneket. Nagyon szeretem, úgyhogy ezt ki kell javítani, ez egy jó traktor, megkérem Bazsó, úgy megcsinálja nekem. Hát ez meg töltögető akar szerintem lenni, nem tudom, hogy működik ez, az MTZ-t ezt hagyjuk. Mondom, nekem ez a Ferguson, így ez a gép kapcsolat, ez hangja is egy olyan, kicsit olyan jó, nekem tetszik a hangja is. Teljesen jól dolgozik. Ez a kultivátor, bocsánat, ahogy eszembe jutott a neve, ez is bedől, kidől, összedől, szép művelést csinál, mármint úgy értve, hogy szépen dobálja, hogy látjátok a földet, járnak a dolgok rajta. Nekem ez így tetszik, ez kurvára tetszik. Úgyhogy igazából a Lada az megint csak, a Krone megint csak nagyon jó ez a bálázó, a Quispend ismételten szerintem ez is jó el lett. Hát ez a vetőgép, ez amúgy jól néz neki, csak szar az egész. Használható lenne amúgy, ha meg kellene csinálni. De ez így korrekt. Na, hát srácok, ennyi lett volna az LS Tobin ki de best. Remélem láttatok hasznos dolgot magatoknak, le tudjátok tölteni, fogjátok használni, láttátok a logokat is, hát nem egy logtiszta dologról van szó, sajnos most ezek eléggé trég dolgok, de kicsit foglalkozik vele az ember, akkor szerintem ezek javíthatóak. Ha akarja javítani, ha nem, akkor meg úgy marad. Úgyhogy igazából egy is, srácok. Egy lett volna az LS Tobiki. Ülök vissza, ide ezzel a traktorral fog búcsúzni, hogy vedd el ülök. C385. Nagyon betegül néz ki, imádom. Na, sziasztok, srácok! Üdv nektek, holnap találkozunk, vagyis hát leghamarabb csütörtökön szerintem élőben meg fogunk találkozni. Nézőízzünk, vagy privátozok, hogy kiderül. Sziasztok!